Hétfőn találkoznak az Európai Unió energiaügyi miniszterei Brüsszelben. Ez az első ilyen összejövetel azóta, hogy Oroszország úgy döntött, leállítja a gázszállítást Lengyelországba és Bulgáriába. Az EU célja az, hogy egységes maradjon és szolidaritást mutasson a blokkon belül, miközben keresi a módját annak, hogy hogyan kezelje Oroszország lépését. A Gazprom múlt héten állította le Lengyelország és Bulgária gázellátását, mivel a két ország nem volt hajlandó rubelben fizetni. A Kreml orosz valutában szeretné a kifizetéseket, hogy csökkentse a nyugati szankciók hatását, amely több százmilliárd dollárnyi kárt okoz az orosz gazdaságnak. Az EU zsarolással vádolja Moszkvát, de azt fontolgatja, hogy hogyan lehetne a szankciók megsértése nélkül fizetni. Oroszország lépése az energiaválság szélére sodorta Európát, ami a már amúgy is növekvő nagykereskedelmi gázár 20%-os emelkedését hozta magával. Aggodalomra ad okot, hogy Oroszország máshol is megteheti ugyanezt, például a Gazprom legfontosabb európai ügyfelével, Németországgal, vagy például Olaszországgal, Franciaországgal, Horvátországgal, vagy éppen Lettországgal.